Sziasztok, én Béla vagyok, és ebben a mai videóban megígértem az előző videóban, ugye, hogy mit fogok csinálni? Igen, klácsolni fogok. Szóval már be is állítottam nektek a blogdesset, és ne is húzva szót, próbáljunk meg minél többet lecsolni, amit csak szólok, hogy én nem tudok lecsolni egyáltalán. Szóval, igen, hát sajnos most egy barátom nincsen fenn, szóval nem tudok úgy velük játszani, meg de majd lesz olyan videó is, hogy ugye Ádám SG-vel fogok minél többet mi az? Vévezni. Na, és hát majdnem, de megkapcsoltam meccsem életembe, úgyhogy utána SP-ztem is egyet, vagyis hát nem SP volt az, de majdnem. Na menjünk. Na, itt vagyunk újabb blogdashbe. Na, itt jó is lesz. Próbáljuk meg. Hát, áj, basszus. Nem sikerült. Na de, köszönöm, hogy tapsoltok. Hogy ilyen béna vagyok, köszi. Na, itt vagyunk megint. Hogyha most nem fog sikerülni beklácsolnom, akkor vége van ennek a videónak. Hello! Béna vagyok. Köszi. Na, próbáljuk meg még egyszer. Most picit begoltam. De most nem számít, hogyha most nem sikerül beklácsolnom, akkor vége van ennek a mai videónak. Persze rendesen el akarok kapcsolni, nem ilyen. Megpróbáljuk kapcsolni. Bocs, hogy párszor némítom magamat, mert közben amúgy nézzük a filmet közben, és vannak pár izgalmas rész, szóval igen. Azért szoktam magamat némítani. Nem nagyon ügyes voltam. Na, próbáljuk meg újra. Ugye előbb sikerült a középső klács,
próbáltam most is, és amúgy előbb elsőre sikerült. Mert én jobban tudok középsőt kapcsolni, mint előző, ugye. Na és most inkább azt csinálom, hogy meg fogom csinálni az összes trükköt, amit lehet. Hát jó, nem. Megpróbálom most az oldalsó klacsot. Hát, amúgy most nem némítottam le magamat, csak gondolkoztam, hogy ezt hogyan kéne. Na, akkor valami átbogolás. Sikerült. Még egyszer. Nem. Nem tökéletes eljöválom. Nem is sikerült középről beklácsolnom. Jó, most nem. Nem, most megpróbálom. Szóval átbagolást, utána meg a oldalsó klacsot. Amúgy én bal oldalról jobban tudok klacsolni, pedig jobbkezes vagyok. Meg jobb lábas. Mi van? Vagyis Bacsi jobb oldal. Vagy most én hülye vagyok. Innen már is fogom és beklácsolok magam. Jó, nem tudok mégsem. De nem úgy baj oldalul tényleg jobban tudok. Még közép, jól tudom. Nem. Na már 7 és fél perc megy az a videó. Szóval lassan már vége. Még nem. Ez egy ilyen 21 perces videó lesz, de figyeljetek, harmadról. Menjetek már innen! Menj! Úgy profiltől forradva volt, csak valamit csak. Látjátok? Így. Igen, megpróbálok még itt egy utolsó. És most sikerült, de beklácsoltam, mert meg akartam nyomni. Mondta. És persze ilyen meg a grafik. És na, ezt csináljuk. Még nem tudom, hogy miért 6-ra állítottam be, mert gondolkoztam a 10. A videóval megpróbáljuk a Brawl Stars-ot, utána meg a FIFA-t, vagy fordít. A Brawl Stars-hoz nem tudok. Persze ilyenkor nem sikerül, amikor így zavar engem valaki. És majd 10 000 követőnél meg majd meg fogom mutatni a igazi arcom, meg a igazi hangomat. Mert ugye most
torzított hangon beszélek, és igen. Beloggolt ez a szar. Ma próbálom átmenni a fal mögött mellett, mert azt tudok legalább. Hogy tudod ugorni. Mert azt életemben. Ezt csináltam meg, mert elkezdtem. Na figyeljetek. Jó, itt még nem merek. Ott a fal mellett jobban tudok azért. Figyeljetek. Inkább nem. Minden más. Figyeljetek. Jó, ez se. Bocsi. Jaj. Hát basszus. Jó. Bocsi srácok. Ennek mondom. Ennek a mai videón. Vége van ennek a videónak. Én Minán voltam. Sziasztok!